Sziasztok, én Balázs vagyok, és ez egy Dungeon Defender-es videó lenne, amiben a pályákat szeretném megmutatni, hogy egyes szinttől milyenek lesznek. A The Dippervel az első. A videókat most nem mutatom meg, mert végül is a pálya lényeg. Találhattok a pályákon ládákat, de hát nem hiszem, hogy ilyen bemutató lesz most ez. Inkább csak megmutatom, hogy mit érdemes feltenni milyen tornyokat hova, vagy értitek, hogy hogy ki tudjátok vinni azon a szinten, amin éppen, vagy hogy a következő pálya egyből jöhessen. És ezt úgy értem, hogy ha ezt kiviszitek, és akkor már, hogy amennyi szintűek vagytok, akkor egyből a következő. De ne laggoljak már ennyire. Ja, nincs mana. De még most oda fel csak azért pakolok, mert majd későbbi időkbe fognak oda jönni, de nem az a lényeg. Akkor én most el is kezdeném betű lenyomásával, tudjátok, elindítani a hullámot. Az elején még nagyon kevés ellenfél fog jönni, tornyok nélkül is simán ki tudjátok vinni, szerintem. Ja, látjátok ezt a nagy lila kört? Azon belül ezeket a goblinokat, amik ott vannak, azokat nem tudjátok sebezni, csak ezt az iászokat. És azért pakolok ide felfele is, mert amint látjátok, ott is van ilyen lila kör, és az azt jelzi, még hogy nem írja ki, hogy mennyi ellenfél jön, de majd onnan is fognak jönni. Úgyhogy érdemes ide is pakolni. A cuccokat az betű megnyomásával tudjátok felvenni. Vagy hát a táskátokba betenni, de az F-fel fel tudjátok magatokra egyből szerelni is. Akkor én felszedem a manát és indítom a következő hullámot. Itt van egy jobb cucc, ezt fel is szerelem, ez egy kard, amint látom. Hát nem valami erős, de az a minimális sebzés is sok. Igen, majd kell ezt tenni. Vagy hát, ha szintet léptek, akkor meg, mert van szintlépés is a játékba. Jó van most ez, mert ez úgy látom gyorsabban üt. Akkor tudtok, igen, most szintet is léptem, ott fent írja, hogy level up available, vagy mi. És akkor tudtok így pakolni, mivel nekem most eléggé levették a tornyomnak az életét, teszek egyet biztos, hogy életre, meg szerintem egy hero speedre, hogy tudjak jobban vagy hát nem menekülni, hanem a tornyaimat menni, éleszteni, vagy ilyesmi.
inkább csak felveszem a begembe. Ja igen, már amint látjátok, hogy ott fent is sebződtek eléggé rendesen, vagy hát ahhoz képest vettek le belőle, mert onnan is jöttek talán, vagy nem tudom, hogy mitől vették le, mert most nem mutatja, hogy jönnek ott. Ez furcsa. Na akkor annyi a lényeg, hogy meg kéne majd következő pályára minimum egy 100 mana, hogy legyen, mert ott már úgy tudom, hogy a bossokra upgrade-elni jól jön. Mert itt nem lesz még boss, de majd a következő pályán elméletileg lesz. Azt szerintem ha sikerül egy barátomnak megcsinálni, akkor elméletileg vele fogjuk megcsinálni azt a videót. Azért még a cuccot felveszem. Igen, azt vegyétek figyelembe, hogy ha még van ilyen felkészülés, mondhatni, addig ne nagyon legyen, vagy ne hagyjatok úgy, hogy kevés a HP-ja, mert ha menet van, akkor sokkal kevesebb vagy sokkal kevesebb, vagy sokkal tovább tart az, hogy fel tudjad éleszteni. De én úgy látom, hogy most ott sincsen semmi gond. Igen, akkor el is indítom. Amúgy a shift lenyomásával tudjátok elindítani a pályát. Vagy megnézni a mappot, hogy milyen. Ez is így érdemes, hogyha meg akarjátok tudni, hogy milyen egy pálya. De majd megpróbálok minél hamarabb feltölteni minden pályáról, hogy tudjátok, hogy hova kell rakni. Vagy hát amíg ki nem lehet vinni a pályát az utolsó bosszig, azt gondolom egy sárkány, úgy emlékszem. Egyessel ugyebár hillelitek magatokat. Ára is van, mana nem túl sok, és aránylag gyorsan lehet vele életet tölteni. Amúgy nem töltődik a életetek, úgy legalább szintet léptem. Mondjuk most azért kéne egy speed mindenféleképpen, meg egy damage. Gyorsabban öljünk. Élet most nem annyi. Mint látjátok, itt már ketten jönnek. És itt, hát itt is eléggé sokan, meg a nagy orkok innen lentről is jönnek már. Ezért én most csinálnák egy fejlesztést, ami annyit csinál, hogy nagyobb lesz a HP-ja és nagyobbat sebez. Ez abban jó, hogy jobban tud védekezni a tornyunk. És azt ide is megcsinálnám. Meg elméletileg még nagyobb területbe is sebez. Aj. Ja, nincs manám. Igen, amúgy is nem úgy kéne majd elindulni a menetnek, hogy nincs semmi manám, mert az nem valami jó. Mert még a végén kevés lesz a HP-m, és nem bírom feltölteni. Na, indítom a menetet, hogy bírjunk menni. Akkor én ezt a csoportot le is rohannám.
Amint látjátok ennek a nagy szörnynek, ami ott van, alig bírtuk levenni az életét. És engem is eléggé szednek ezek az íjászok, de megoldjuk. Plusz ott is sokan vannak. Nem sokára kéne tölteni életet. Csak még ezt le kéne szedni, ne? Jó van. Azt most remélem meg tudják oldani a tornyok, hogy megölik őket, mert először is fejlesztem egy kicsit. Jó, már innen úgyse nagyon jönnek. Most nem is nagyon fogom fejleszteni a lentieket, mert most ez egy nagyobb védelem kell, mert elméletileg eléggé hamar ki tudják ütni a tornya, vagy hát ezeket a nagyok, ezek gyorsan ki tudják ütni a kristályt. És a last mob, legyünk angolosak. Hú, egy kard. Na, ennek jó nagy sebzése van. És gyorsan üt. Na, hát ez akkor... És akkor elértük a 6-os szintet. Mondjuk én teszek arra, hogy egy gyorsabb fejlesztés, egy speed, egy HP, ez is jó, meg ez. Na, megnézem, mennyit sebez a kardom, és akkor ezt a pályát adja. Az képest, hogy 6-os szintű vagyok, miket lehet? Ja, itt meg se tudom nézni. Ja, return to Traven. Még megnézem, hogy mit tudunk fejleszteni ki, vagy hogy értitek, hogy milyen tornyokat tudunk letenni. Aha, egy ilyet még. Lassú töltés, de megnézem. Hát aránylag eléggé nagy a sebzése. Hát meg a sebzési gyorsasága is. 1000 élete van. Ennek megnézzük. Hát igen, ennek szóval akkor ezt érdemesebb. Igaz, hogy ennek 350 vagy 300 valamennyivel több HP-ja van, 300-zal kb. Több HP-ja van, de azért látjátok, hogy 112-es damage, 307-es damage. Úgyhogy hát azért ezt megnézem. Várj, közelebb. Aha, 307. Csak azért eléggé lassan üt. Hát ez eléggé nagy sebzés. Kis kard, milyen gyors. Na, én akkor zárnám is ezt a részt mondani, vagy mondhatjuk úgy. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek. Remélem megnézitek a többi ilyen részt, vagy más videóimat. Ha lesznek, ez még csak az első.
Hát értitek. Na hát akkor köszönném, hogyha megnéztétek. Sziasztok!